Januáron születtem. Ez egy nagyon fontos információ, hiszen ez is közrejátszik ahhoz, hogy kialakult a Berimbau Flow előadás sorozat, amely már São Paulo-ban létrejött 2004. januárjában, és ma itt Budapesten a Rohan Bárban. December 1-én kezdtem el capoeirázni, és miután már nagyon sok workshopon jártam Európába és Brazíliába, elhatároztam, hogy összekapcsolom a kettőt, és brazil-magyar kulturális fúziót fogok létrehozni, mégpedig improvizatív módon. Ebből alakult ki a Berimbau Flow előadás sorozat. Csillagszeműekre úgy találtam rá, hogy nagyon sokat kutattam olyan magyar tánccsoportok után, akik nyitottak, akik nagyon sokat utaznak külföldre, és itt találtam a Tímer Böskére, aki már többször járt Brazíliában, és workshopokat is tartott, úgyhogy így egyből nyitott volt az ötletre, aminek én nagyon-nagyon örültem. Már nagyon régóta, több mint 16 éve járok Brazíliába magyar néptáncot tanítani Tímár Sándorral, és hát nem volt idegen ez a világ nekünk már egyáltalán, és amikor Zsazsa felkeresett ezzel a kéréssel, ezzel az ötlettel, amit nagyon érdekesnek és eredetinek tartottam, akkor szívesen vállaltam azt, hogy a táncosainkkal és a zenészeinkkel részt veszünk az ő első nagyszabású ötletének a megvalósításában. A fusão cultural em Budapeste, capoeira, samba, dança húngara, eu acho muito interessante, né? Eu acho que a gente tem que estar livre, né, e aberto para experimentar várias coisas, né? E não existe uma coisa fechada, só é isso e pronto. Então, Fontos tényező, hogy ez egy kísérlet egyelőre, hogy hogyan tud két teljesen különböző kultúra összekapcsolódni a táncokon, ritmuson és a capoeirán keresztül. Nem egy könnyű dió, de nagyon izgalmas. eu entendo que é um pouco diferente quando tem os tambores, né, tem os pandeiros e tem a dança húngara que é meio clássica, um pouco mais clássica, né? O pessoal fica um pouco mais afastado, né? Não tem esse calor ainda porque tem uma coreografia para seguir e tal. O samba, a capoeira é um lance muito espontâneo, né? Muito espontâneo. Você sente e transmite. Quem tá de parte tá vendo o que tá sentindo. Então, eu creio que eles também vão sentir isso, de querer participar, né? Porque é muito natural. Quando a gente está fazendo uma capoeira, a gente se entrega. Quando estamos fazendo o samba, a gente se entrega. É um pouco do transe, né? Que a gente chama de capoeira. Úgy tűnik, hogy teljesen össze lehet hozni a
a két kultúrát, akár mozgásban, akár zenében és ritmusban. Tehát nem idegen a két kultúra egymástól, hanem nagyon is összecseng, és hát nagyon élvezetes tud lenni. Azon túl, hogy zeneileg a régi stílusú magyar zene ritmusa nagyon is közel áll a brazilhoz, tehát együtt lehet zenélni, mint láttuk. A magyar tánc legfontosabb sajátossága az improvizatív jelleg, tehát ez is, mivel a brazil tánc is teljesen improvizatív, nem kötött, nem egy megformált valami, a magyar tánc is pont ilyen, ezért könnyű együtt táncolni is végeredményben velük, akkor is, ha magyar zenére táncolunk közösen, akkor is, ha brazil zenére táncolunk közösen. Esse experimento com a dança húngara, né, uma das culturas brasileiras, né, que é o samba, que é a capoeira, né. Eu acho que ela tem várias mãos, né? Ela pode seguir para vários caminhos, tanto para a dança húngara como para outras danças típicas de outros lugares do mundo, né? Eu acho que pode dar certo. Eu não sei dizer o futuro, né? Mas eu acho que se você está disposto a fazer uma coisa, eu acho que ela pode acontecer sim. Se você quer, acontece. A jövőben több kultúra összekapcsolásával is fogunk kísérletezni, tehát az a terv, hogy egy birimbau házat létesítsünk, és ez úgy néz ki, hogy 2014 év végén már meg fogja nyitni kapuit itt Budapesten. Ez a kulturális fúzió azért is valósult meg, mert azt éreztem, hogy mint erdélyi kiskoromban, egész korad gyerekkoromban nem ápolhattam a saját kultúrámat. És ez sokkal később jött ki, tehát sokkal később tudatosodott bennem, hogy ez nekem rettenetesen hiányzik. És valahogy a capoeirán keresztül jutottam el oda, hogy ez egy fontos tényező az ember életében, hogy ismerje a saját kultúráját. És tulajdonképpen a brazil kultúrán keresztül kanyarodok vissza a sajátomhoz, és ez egy nagyon jó érzés.